mondjuk így. Igen. Van egy másik kolléganőnk, kb. 30 éves, egy szép arcú nő, Madonna arcú, kifejezetten jó szituált, okos, egyetemet végzett. Melyik Madonna, az énekesnő? Nem? Nem, Jó. nem. Ó, én arra gondoltam, Az hogy akármilyen az ugrott be, Madonna, az ugrott be a nem, Madonna. Lényeg, De én azt mondom. az, akivel jár, az tavaly érettségizett. Ott az iskola szakaszán szokta gyerek fuvarozni. Én is láttam a saját szememmel. Van egy harmadik kolléganőm, az meg, az is 28 éves. Te hol van ez, milyen helységben? Jó hely. Olyan szexuális nyomor lehet, hogy én ott simán labdába rúgok De édesem. nem figyeli az életkori eltolódásokat a tanár? Öreg csajok, Tehát az öreg csaj a fiatal, nem az öreg csajok, amik De ennek teljesen mindegy, ne viccelj már. És te honnan tudod, hogy én nem vagyok olyan a 60 éves tapasztalatommal, mint de egy nem ilyen biztos, hogy a tapó. 30 éves tanárnő Én olvastam erről statisztikát, hogy nem úgy van ám az, ahogy gondolod. Ja, és akkor a harmadik kolléganő, az ugye 28 Ne éves, idegesíts már. ő meg Már indulok is salgok. ő meg a oda jár most 18 Na. éves kisfiúval van kapcsolata. Most jár oda. na. Van még egy-két fiatal kolléganő, szoktam mondani nekik, hogy nézzétek már, van még itt egy-két kisfiú, milyen jól néz ki, jó lesz nektek. Ez ott valamilyen helyi gócpont, amit tájokként ki kéne vágni az Valami igazgatónak. gond van. Így van, az igazgatónak kéne kivágni ezeket, ezt a 3 vagy 4 fiatal. És ezt ti honnan tudjátok, A elmondtad? Mari meg totál káros lett, nézd meg. Nem, én az eszmefuttatásokhoz hozzá vagyok. Úgyhogy még azt sem kapja meg, a gyereket megcsinálta neki, gyakorlatilag kitartja. Szerintem valamit csinál otthon a fiú, vagy valaki mással, Most vagy... főz. Szóval ne haragudj, ez egy erkölcsi fertő. Nem? Talán tőle felforgatnom. Azt mondja, hogy valamilyen egy 30 éves nem? Sikerült neki megszerezni, de ugye egy 30 évesnek mi szüksége van erre, hogy egy De még 18 éves, hogy annyival milyenek ezek a fiatalabb nem. kisfiúk, ha látnád, hogy milyenek. Tele pattanással, minden ilyen kis szarházi, ilyeneket így. Na én az előbb azt akartam, Párosával. azt a Karinti idézetet akartam elmondani, Hogy a egy nyúlnak- nem, egy férfi és egy nő sohasem értheti meg egymást. Persze, mert mind a kettő más. Jó, akkor nem mondom tovább, Jó. Nem, ez a Karintinak a legnagyobb az a nyúlról szóló novellája. És tudjátok, miért nem értheti Hogy- meg egymást? Nem kell befejezni? megpróbálta nyuszikat meg. Janu, ezt nem akarod rögzíteni? Tavaly előtt, vagy mikor, 2 éve pályázgattam itt és egy fejvadász cégén is benn volt az Zoli, illetve Zoli is beindított a és baromira érdekeltem a szerencsét. Én egyébként ezt tapasztaltam, hogy inkább való kérdezgetnek, hogy mit vannak, mi van. Ott van. Két kicsit végül a nincs szívem lecserélni a képet, az egyik legjobban Egy darabot. Az is csak egy fél búrt, már mint az én fogalmra, hogy még van? Ja, az már tarja. Én a tarjára vártam. Azt hittem, hogy
Én a karjára láttam, úgyhogy... De miért? Hát persze, de az elit az persze elment csavarogni. Nem láttam meg a finom kocsikat. Nem tudom, mert direkt jogosítva elfogyjon, hogy neki Elmész, és akkor nem leülsz, most már a digitális oda. Nem normálisan nézve. Nem, akkor így beállítja a fejedet, szóval eltűnik a nyakad. Szóval egyszerűen nem tudom, hogy Én rajtam esküszöm, mint egy hullafoltot vannak. Úgy néznek ki ez valami boldalom egyébként. És akkor megkapod a kezedbe, és akkor... Ugye, hogy... Jó, Janikám. Győzöd még? Igen, de akkor is már megkezdeni, kaptál a kezedbe. Erről nem volt szó. Gyere, vezetek a 37-esen, a Diszpolc után elküldtek a munkára, hogy itt hogy ott. Nem van várnak. Az M30-asra nem kell a Miskolc megkerülő. Csak egy Miskolc a Kistokai kijárótól kell fizetni. Nem jön le róla, megy tovább az M30-astól, csak az a szakasz nem fizető. Na várjál, ha tovább, akkor már fizetni. Megörökíteni. Tessék így. Le ne csúszom, Marika, mert szüsszülünk. Nagyon mellé ülünk, és... Janó is megörökít. Janó, gyere ide, Janó, a tortra. Gyertek ti is a De tortra. nagyon közel vagytok. Csonga elégújját, van voltálunk 13. Most csak a tortát fényképezed, ami a... Nem csak a tortát. Nem majd így oldunk vele. Hát először a végében olyan csapatortát figyelj. Most mert így hogy szakács benne legyen, akkor ki mit csinál? Hát ahhoz nagyon nem jó, ugye? Nagyon magas benne. Akkor most egy Valakinek csörögött. Jó, sanszon. na, gyertek! Menetel a légió, egy teve karaván, vágtat a szaharán, körülötte minden csak homok. Amerre mennek, szerbe széthevernek a szardiniás dobozok. Hogy gyakorol?